Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás. Mi az ő gondolata? Hogyan érzi magát és mit fog tenni? Az első kérdés, mi az ő gondolata, mi az ő terve? Megnézzük, hogy mit mutatnak a kártyák. Itt látható a hajó. És a hajó szimbolizálja a reményeket. Tehát megvan arra a remény, hogy tisztázódjon valami. Itt a nap jelenti a vonzalmat kettőtök között is, vagy láthatóvá tesz valamit, vagy valakit. Tehát ő útban van hozzád, mert látni akar téged. A hajó jelenthet külföldi kapcsolatokat. Lehet, hogy külföldön él, és szeretne téged meglátogatni, vagy lesz egy meghívás. Ez az utazás lehet egy belső út, egy lelki út is, egy lelki kapcsolat kettőtök között, és a nap jelenti akkor az igazságot, vagy a vonzalmat kettőtök között, ezt a szép kisugárzást. És hogyan érzi magát? Itt a kutya jelenti a hűséget, vagy olyan barátilag közeledik hozzád, viszont itt a gólyák jelentik a változásokat. Lehet, hogy először barátságról beszél, de ez megváltozik, hiszen itt egy szerelmi kapcsolatról van szó. Az is lehet, hogy a baráti körében lesznek változások, hogy bizonyos kapcsolatokat ő lezár. És mit fog tenni? Ha ő egy férfi, akkor tulajdonképpen ő áll a középpontban, és elvárja az elismeréseket. A könyv jelentheti a tudását, vagy továbbképzést is, de gyakran utal a zárkózottságra. Lehet, hogy ő most zárkózott másokkal szemben, mert a barátainál nem kapja meg ezt az elismerést. Inkább hozzád közeledik, de nem beszél ezekről a gondokról, hanem elvárja azt, hogy te nyilatkozz, hogy te hozz döntéseket, hogy te mondd azt, hogy mennyire okos, milyen képzett, milyen barátságos, mert szüksége van ezekre az elismerésekre, de nem mondja ki nyíltan, hogy mi az elvárása. És mi köt össze benneteket? Itt látható a szerelem istennője, és a szerelem istennője átnyújtja számotokra ezt a lobogó szívet, tehát itt mély érzelmekről, egy lelki kapcsolatról, a hűségről, és egy nagy szerelemről van szó. És pontosan ezek az érzelmek, ezek a vágyak kötnek össze benneteket. És ez volt a három kérdőjeles jóslás. Kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderra!